Már március van, csórók. Ez csak egy prank, tesó. A prank. Nem vagyok robot. Ma főztem volna, de mosni akartam. Így hát takarítani sem volt időm. Biztos nagyon jó szomszéd lehetsz. Én. Amikor a probléma megkérdi, hogy mi a probléma. Mikor hallgatom a családomat, ahogy olyan dolgok miatt ítélnek el másokat, amiket én is simán megtennék. Menj és szarj a fejére. Mikor a tanár azt mondja órán, hogy javítsátok ki egymásnak a teszteket. Nézd, anya utolsó idegszála. Szerintem érintsük meg. Amikor fel kell éjszaka a gyerek inni. Amikor a parkolóban jut eszedbe, hogy csak azt az egy dolgot nem vetted meg, amiért indultál. Péter, maga munka közben alszik. Nem, csak belement egy bogár a szemembe és próbálom megfojtani. A legjobb megoldás egy vita lezárására. Telefonfülke régen. Most. Mikor a 12 órás műszak után igyekszel normálisan kinézni. A volt feleségemnek köszönhetően újra tudok járni. Ez nagyszerű. Mi ő, orvos. Nem, de a vállás után nála maradt a kocsi. Az üzenete. Megváltozom érted. Én. Imádom ezt a mesét, ez a kedvencem. 18 ember halt meg ebben a házban. Családok a horrorfilmekben. Itt várok egy ideje. Nem tölt be. Loading utca. Ha tetszett, amit láttál, akkor dobj egy lájkot és iratkozz fel. Köszönöm.